A napokban ezzel a géppel találkozhatnak a járókelők, ma reggel kezdődött el a hínárvágás a csónakázótóban. Ez azért is fontos, hogy akadálytalanul lehessen csónakázni és sárkányhajózni is. A munka előreláthatólag a hétvégére fejeződik be. A víz szerelmesei azonban így is birtokba vehetik a tavat. A munkálatokról Mészáros Attila alpolgármester és Kenyeres Dániel a Városgondnokság munkatársa adtak tájékoztatást. Itt tavaly össze készült el a csónakázótó teljes felújítása, mederkotrással, illetve a partfal megerősítéssel, illetve a körbesétány kiépítésével, és természetesen egy új tó, egy megújult tó esetében a növényzet növekedése az jóval erőteljesebb, mint egy régi, már nagyon elszaporodott tó esetében. Ezért is láttuk, hogy a hínár az nagyon nagy ütemben nő, és már akadályozta a csónakázást, illetve a sárkányhajózást, utajózást a tavon. Ráadásul elég gyakran a tavasz végén bealgásodott. A Városgondnokság, aki egyébként üzemeltetője a csónakázótónak, az algáktól megszabadította a tavat, és most a Közép-Dunántúli Vízügyi Igazgatósággal együttműködve a hínárvágást végezzük el. A következő egy-két napban, a héten mindenképpen a mögöttünk látható gép dolgozni fog. Megértésüket és türelmüket kérjük majd az ide látogatóktól, hiszen egyrészt némileg furcsa látvány lesz majd, hogy a levágott hínárt néhány napig a meder szélén fogják majd tárolni, hogy vízmentesítsék a könnyebb elszállítás érdekében. Másrészt pedig nem lesz folyamatos majd a csónakázás lehetősége, de természetesen ami területen éppen nem vágja a hínárt a gép, ott nyugodtan lehet csónakázni és kajakozni. Mi biztosítunk mindenkit, hogy ezt a nagyszerű lehetőséget, amelyet most már több ezren használtak május óta, ezt nyugodtan a következő napokban is használják a gép munkája ellenére is. És a városvezetés részéről alpolgármester úrnak mi a véleménye arról, hogy itt azért nagyon sok újítás történt, ugye, ahogy az interjú elején el is hangzott az elmúlt egy évben, és mi a visszajelzés, mi a tapasztalat a városlakók részéről, és miben újult meg tulajdonképpen a tó, kik veszik igényben, miben újszerű? Azt gondolom, hogy kevés olyan belvároshoz közeli tó van az ország más városaiban, mint itt Székesfehérváron. Ez valóban egy igazi gyöngyszem, ezért is örülünk annak, hogy a Sóstó természetvédelmi terület rehabilitációs programja keretében a kormány segítségével fel tudtuk újítani ezt a nagyszerű tavat és környezetet. 300 millió forintot költöttünk erre az elmúlt másfél évben. Ugye egyrészt a mederkotrás nagyon időszerű volt, hiszen ugye gyakorlatilag a 70-80-as évek óta nem volt kitisztítva a medre, másrészt a partfala pedig több helyen töredezett volt, és bizonyos szakaszokon nem is volt meg. Most teljes mindez 1575 méter hosszan, amely a kerülete a tónak most már megvan a partfal. Emellett pedig a sétányt újítottuk meg, körbejárhatóvá, körbefuthatóvá, körbebiciklizhetővé tettük, és ezt a hármat csinálják is, végzik is a székesfehérváriak, nagyon sok futót, biciklizőt, sétálót látni nap, mint nap. És hát ami meg nagyon örülünk, hogy május 1-én elindulhatott a csónakázás, kajakozása tavon, és nagyon-nagyon örömteliek a számok, az adatok, amit az üzemeltetőtől kaptunk, a Vitelklub esével közösen üzemeltetjük ezt a lehetőséget, és csak az első hónapban 1200 diák vehette igénybe a mindennapos testnevelés keretében az ingyenes kajakozás, csónakázás lehetőségét, és gyakorlatilag nem volt olyan időszak, olyan napszak, vagy olyan nap, amikor ne lett volna folyamatosan mind a 10 csónak kinn a tavon. Ezért is gondolkodunk azon, hogy lehet, hogy még ebben a szezonban, de jövő szezonban mindenképpen fogjuk majd bővíteni a csónakoknak a számát, hiszen látszik, hogy óriási az igényre, szerencsére. Ennek nagyon örülünk, hiszen pont ez volt a cél, és azért is határoztunk meg egy minimális összeget. 500 forintért lehet egy órát bérelni egy csónakot. Más hasonló tavakon azért jóval 1500-2000 forint fölött van egy óra. Azért is állapítottunk meg ilyen alacsony költséget, díjat, hogy minél többen
tudják kihasználni ezt a lehetőséget, és amint látjuk a számokat, élnek is ezzel a székesfehérvárok, és a turisták is, hiszen azért a közösségi médián keresztül kapunk más városokból is visszajelzéseket, hogy milyen csodálatosan érezték magukat itt a csónakázó tavon. A hínárvágógépet eredetileg a tengerekre fejlesztették ki a növényzet eltávolítására, de elsősorban a kis mélységű vízterek megtisztítására használják. Hát igazság szerint a lényege az egésznek, hogy a fenékről felnövő hínarat tudja levágni ez a gép. A lényege az, hogy ugye ezt azért kell levágni, mert különben ezt nem lehetne kigyűjteni a tóból. Ez gyakorlatilag a folyamatos vágással felúszik ez a hínár. Ez a hínárt, ez a gép, ami itt van a tavon, kitolja a parti területekre, és onnan kerül kigyűjtésre gyakorlatilag részint kézi, részint gépi erővel. Milyen eszköz tulajdonképpen az, amiről szó van? Ez egy speciális hinárvágó gép, egy alternáló adapterrel, tehát ez egy olyan adapter, amivel ahhoz hasonlít el, mint amivel a bokrokat szokták vágni, csak ugye egy kicsit nagyobb. Ezek a gépek lehetővé teszik, hogy ne károsodjon a természet nádvágás, hínárvágás közben, hiszen olyan szűk helyeken is el tudják vele végezni a munkát, melyet más gépekkel nem lehet megközelíteni. A munkagépek károsanyag kibocsátása csökkentett, és a minimális talajnyomásnak köszönhetően alkalmazható olyan természetvédelmi és vadvédelmi területeken is, ahol a nehezebb gépek használata több kárt is okozhat a munka során. Azonban, ha a levágott növényt a vízben hagyják, rothadó szerves anyag lesz belőle, így minden levágott növényzetet ki kell takarítani a vízből. A növények gyomok eltávolításával megelőzhető az eutrofizáció, vagyis a víz nem lesz algás. A szakemberek ilyenkor a levágott vízi növényeket gyorsan és egyszerűen kihordják a partra. Tulajdonképpen ezt a gépet a tengerre fejlesztették ki. Valószínű ott is a hínár, illetve a növényzet eltávolítására. Igazgatóságunknál, a vízügyi igazgatóságnál 15-20 éve dolgoznak ezek a gépek, és elsősorban a kismélységű vízterek megtisztítására használjuk. A Balatonon például a kikötők tisztítására, de a Velencei tavon is nagyon sok helyen tudjuk alkalmazni, a strandoknál, kikötőknél, de hát a természetvédelmi területeken is, ahol szükség van a víz utánpótlására, ott is nagyon jól tudjuk ezt használni. De a vízfolyásokon, kis vízfolyásokon, ahol nagyon erősen benőtte a sásnád, ott is nagyon nagy hasznát tudjuk venni ennek a gépnek. Nagyon ügyes kis masina, mert egy utánfutóra föl lehet rakni, és egy személyautóval elvontatható, és maga egyébként a gép is egy személyautó nagyságú motorral van hajtva, vagy nagyon gazdaságos, praktikus kis gépecske. Milyen akadályokba ütközhetünk, hogyha nem végezzük el megfelelően, vagy kellőképpen a hínárvágást, például csónakázás? Hát ugye ez ugye mindig attól függ, hogy mire használjuk az adott vízteret. Nyilván egy ökológiailag természetvédelmi területben direkt jó, hogyha van hínárnád, sás és egy jó egyensúllyal rendelkező növényállomány. De ott, ahol csónakázásra és egyéb vízisportokra használják, ott nem egy kellemes dolog ez a jelenség. Úgyhogy sajnos ez a tó nem túl mély, egy másfél méter vízmélységgel rendelkezik, és a hínárnak ez egy nagyon jó életteret ad, és gyorsan meg is nő. Tehát itt rendszeresen, ha azt akarjuk, hogy olyan csónakázás legyen, amikor a lapát nem akad el a hínárban, akkor ezt sajnos rendszeresen kell megcsinálni. Milyen időközönként javasolt mondjuk egy ilyen mélységű víznél a hínárvágás? Hát sajnos azt kell mondjam, hogy évente többször kell ezt megcsinálni. Mondanám, hogy kétszer-háromszor. Nyilván az időjárástól is nagy mértékben függ, tehát amikor egy hideg időjárás van, és viszonylag sok hideg vizet lehet pótolni bele, nagy az átöblítés, akkor kevesebb a hínár. Ilyen meleg időszakban a hínár algásodás az nagyon-nagyon erősen eluralkodik a tavon. A munkálatok idejére a városvezetés a lakók türelmét és megértését kéri az elkövetkező napokban.